Apunak a kezei még mindig szarok. Szökik a válna. Viszik el, ne énekeljem, mert szájba váglakna. Még énekel a szomszéd. Azt kilövök neki egy könyököst az órának. Gázol kifele. Nekem nem kell szállítónak lenni. Alvilág. Elszabadul, vége. Pusztít ez a láb. Ostor ez a láb. Mi van? Csak nyomnám a könyökösöket, azért fognám. Mi van? Mint a csapod, amikor megnyitod. Hirtelen kiugran a sok málna, kiugrik. Láb, alvilág, elszabadul. Uff! Mi van? Mi van? Hát letépem ezt a szar holisztert. Fognám, szakát megfognám, föltekerném. Mi van szakál? Mi van? Az óra meg, mint az özönvíz, tudjátok. Szevasztok! Ez a nyári Flash 2, gyerekek. Itt már nincs piros tojás. Fehér arany van, Dick. Gyerekek, amúgy mutassuk már meg a negatív kommentelőket, hogy itt van a spanotok. Mennék, figyeljétek! Mennék, mi van negatív? Mondtam neki, még hintóban mondom, gyere ki Vilmos, GTA-sba kirántottam. Gyere GTA! Mi van, Vili? Hallod? Azért van itt ekkora vízek most, mert iszi. Vilinek az óra az... A másik meg, gyerekek, még annyit szeretnék mondani, hogyha még egy negatív kommentelő lesz, akkor figyelj már, most nem az, de... Mi van? Negatív! Ennyi. Pörgőt elereztem, tombol, mint egy rossz tűzijáték.